Dunaszerdahelyen egy nagy nemzetközi verseny zajlik, nagy nemzetközi borverseny, amely jelenleg a legnagyobb Szlovákiában. Közel 610 bormintával 10 ország borai vesznek részt ezen a versenyen, és ez a verseny az egyik legidősebb Szlovákiában, hisz 1982-től folyamatosan rendeztük ezt, de nem minden évben, ugyanis 2 évente tervezgettük, és most a Covid 5 évet kért tőlünk, hogy kihagyjunk, és bizony ez alatt az időszak alatt sok minden megváltozott, látom az emberekben is, de egy biztos, igénylik a jó borokat, és igénylik azt az emberek, hogy más mondja meg, szakember mondja meg azt, hogy melyik a jó bor. Mert amikor ő issza otthon, akkor rá van kényszerülve arra, amit a palackban lát, palackon lát szöveget, magát a csomagolást, és néha a csomagolás akkora csalódást tud okozni. Azt szeretném felhívni a figyelmet, 2024. április 26, 27, 28, tehát 3 napon keresztül kiállítjuk a borokat, nem csak versenyez, hanem borkiállítás is, és ez a kiállítás arról szól, hogy a 610 bormintát, amíg el nem fogy, persze bárki megkóstolhatja, egy bizonyos rendszer keretében, kultúrház előtti téren történik, már hagyományosan, ugye több mint 20 éve itt kezdtük el fölállítani ezeket a borházakat, és ebbe történik a kóstolás. Természetesen ez a verseny most része a Szent György napoknak, ami Dunaszerdahelyen zajlik, és tulajdonképpen ez egyfajta kicsúcsosodása annak, hogyha valaki eljön kultúrát venni, idézőjelbe, ugye, mert szép kultúrműsorok lesznek, akkor vehet 1-2 pohár bort is, és én mindig azt mondtam, hogy a bor az a találkozások itala. És ha valaki odajön és beszélget a barátaival, ismerőseivel, rokonaival, szomszédaival, biztos, hogy jól fogja magát érezni. És az embereknek szükségük van arra, hogy beszélgessenek, kibeszéljék magukat. Arra van szükségünk, hogy egymást tiszteljük, szeressük, egymással beszélgessünk, akár egy pohár bor mellett, ami mindig föloldja a nyelvet, tehát szükséges, rossz néha azt mondják, de ha tudjuk, hogy mi a határ, akkor érzésem szerint a világ legjobb dolga, amikor egy pohár bor mellett elbeszélgetünk barátainkkal arról, hogy mi a jövő és mit éltünk meg eddig.